Ezek a narancssárga bólyák szegélyezik a Bonyhádi Fáy utcát. Az út felújítás jó ütemben halad, a csatorna fedelek környékén maradt még aszfaltozni való. A kivitelező a sérült út szegélyeket is helyrehozta. A munkálatok során több helyen is kicserélték a kopott alépítményt, az utcában lévő körülbelül 60 darab akna szintbeemelési munkálatai zajlanak, ami nagyjából két hetet vesz még igénybe. Fáy András utcának a felújítási munkáinak a vége fele közeledünk. Múlt héten elkészült az aszfalt burkolatnak a cseréje, tehát a munka dandárja az megvalósult. Ez az utca ugye 450 méter hosszban újul meg, nagyjából 6 méter átlag szélességben. Ez azt jelenti, hogy durván olyan 2800 négyzetméter fölületen kap új aszfalt kopórétegeket. A bontási munkálatok teljesen befejeződtek, így már a lakókat sem zavarhatja meg a munkagépek zaja. Csúcsidőszakban volt, hogy egyszerre 30 munkás is dolgozott az építkezésen, az utómunkálatok befejezéséhez viszont már elég csak 5 ember. A legnagyobb nehézséget az okozta, hogy itt a benti lakóépületekhez a megközelítés csak innen oldható meg, viszont a marás, illetve az épi aszfaltozási munkákhoz muszáj volt a teljes forgalom kizárása. Ez okozhatott egy kis kényelmetlenséget a lakóknak, de azt gondolom, hogy ez is zökkenőmentesen zajlott, és nagyon türelmesek voltak az itt lakók. Bonyhádon folyamatban van még a Nádasdy utcának a burkolat felújítása, teljes alépítménycserével és járda felújítással, valamint a Vasvári Pál utcai munkálatok, amik az ősz folyamán még szintén elkészülnek.